Sziasztok! Én Sziszi vagyok, magyar mint idegen nyelvtanár, és ez itt a Hungarian with Sissi podcast magyarul tanulóknak. A mai epizódban a szomszédaimról fogok mesélni. A szomszédaimról, amikor Budapesten laktam, és hogy most Amerikában milyenek a szomszédaim. Remélem a te szomszédaid jobbak. This podcast was made possible thanks to our Patreon community. By joining us, you can access the podcast transcripts and other materials and services for improving your Hungarian. If you want to join us, go to patreon.com/HungarianWithSisi. Amikor gyerek voltam, a 7. kerületben laktunk Budapesten, egy 3 emeletes tipikus belső udvaros épületben. Ez az utolsó pozitív emlékem a szomszédokról. Mellettünk lakott az Ibi néni, ez az Ibolya név becézése. Ibi néninek volt egy kutyája, a Toni, és egy tengeri malaca, akinek sajnos már nem emlékszem a nevére. Úgyhogy gyakori vendég voltam nála, mert lehetett cuki állatokkal játszani. Nagyon jóban voltunk. Ha valakinek születésnapja volt, vagy ünnep volt, karácsony, húsvét, akkor mindig áthívtuk őt is vendégségbe, és neki is adtunk egy kis ajándékot, meg én is kaptam tőle. Aztán szintén a 3. emeleten lakott a Géza bácsi, akinek volt egy fekete tacskója, a Csöpi. Tudjátok, a tacskó az a hotdog alakú kutya. Velük is jó viszonyban voltunk, beszélgettünk mindig a folyosón. Géza bácsinak volt 2 nálam idősebb gyereke, és azt hiszem néha átmentem hozzájuk nintendozni. Nem vagyok benne biztos, de azt hiszem vannak ilyen emlékeim. Biztos voltak nem túl kedves szomszédaink is, mert emlékszem, hogy egyszer, de lehet, hogy 2-szer is ellopták a biciklimet a padlásról. Később, amikor 19 éves voltam, laktam Budán is egy ideig, Kelenföldön. Ott nem a padláson, hanem a pincében tartottam a biciklimet, de egyszer a ház előtt hagytam egy estére, és másnap reggel már nem volt ott. Lehet jó biznisz volt ez a biciklilopás, nem tudom. Én nem voltam szerencsés. Aztán laktam Csepelen, ott volt az első nagyon-nagyon rossz szomszédom. Nem igazán a szomszédom volt, nem mellettem lakott a néni, hanem fölöttem. Én az 5. emeleten laktam, a néni pedig a 6. emeleten. És az én hálószobám volt az ő tévéje alatt. És nagyon hangosan nézte a tévét, mindig. Tényleg borzalmas volt. 1 évig nem tudtam miatta aludni. Sokszor beszéltem vele, beszéltem a gondnokkal is, de nem változott semmi. Azt mondta, hogy süket, de nem értem, hogy akkor azt hogy hallotta, amit én mondtam. Normálisan beszéltem, amikor beszéltem vele, nem beszéltem hangosan. De a tévéjét az egész házban, az egész épületben lehetett hallani. Borzalmas volt, nagyon, nagyon ideges voltam. Ja, és azt elfelejtettem mondani, hogy hajnali 2-ig nézett tévét a néni, természetesen. Napközben egész okés volt, lehet akkor aludt, nem tudom. Aztán este 7 körül bekapcsolta a tévét, és hajnali 2-ig ment a tévé. Csodás volt. Aztán 9 hónapig Connecticutban laktam New Havenben, ott 3 lakótársam volt, akikkel egy házban laktam. Nagyon hangosak voltak mindig, és nem volt könnyű együtt élni. Most Texasban lakom, és nagyon sok szomszédom van. Sajnos nem jó helyen van a házunk, és 4 szomszédom van összesen. Balra van a legrosszabb szomszéd a világon, mindig hangosak, heti 4-szer van sütögetés a kertben, hangosan hallgatnak zenét, 3 gyerek van, akik mindig kint játszanak a medencében, vagy kosárlabdáznak, vagy labdáznak, és mindig napi 5-ször átdobják a labdát a mi kertünkbe, amit a kutyám nem szeret, és utána becsöngetnek, és kérik vissza a labdát, de a kutyám néha nem akarja visszaadni a labdájukat. Néha a tévét is kint nézik a kertben, és természetesen az is nagyon hangos. Sokszor hívnak vendégeket, és nagyon hangosan beszélgetnek. Nem tudom, mindig csak nagyon hangosak. Nem tudom, hogy csinálják, mert a többi szomszédom is szokott kint lenni a kertben. Náluk is vannak gyerekek, van medence, hallgatnak zenét, de soha nem zavarnak. A baloldali szomszéd nem tudom, mit csinál, és hogy csinálja, de eszméletlenül hangosak mindig. Aztán ők vannak baloldalon, és akkor a kertünk mögött van egy szomszéd, ahol van egy kutya,
aki többször átugrott a mi kertünkbe, ami nagyon veszélyes, mert az én kutyám nem túl barátságos. Az embereket nagyon szereti, de a többi kutyát nem. Régen, amikor egy házban lakott több kutyával, az nem volt baj, de így az idegen kutyákat nem szereti. De szerencsére ez már nem probléma, mert van új kerítésünk, ami magasabb. Aztán egy iskola udvara is a szomszédunk, a kertünk jobb sarkában. Azt azért nem szeretem, mert nagyon-nagyon sokat szemetelnek, és minden szemét az én kertemben lesz végül. Valentin napi szerelmes levelek, matekházi, chipses zacskó, gyümölcslésdoboz, tényleg van minden. Ez is már kicsit jobb, mióta magasabb az új kerítés, de még mindig jön sok szemét, amit ide fúj a szél. És aztán jobb oldalon vannak a jófej szomszédok, ez az, csak velük szoktunk beszélgetni, néha sörözünk együtt, mindig köszönünk egymásnak, és megállunk kicsit beszélgetni. Úgyhogy legalább ennyi pozitívum van. Illetve a szembe szomszéd is nagyon kedves. Nem beszéltünk sokat, de mindig köszönünk, vagy integetünk egymásnak, és karácsonykor hoztak nekünk sütit. Ebben az évben én is akarok nekik vinni. Szerintem ez nagyon kedves szokás. Ha van kedved, írd meg a kommentekben magyarul, hogy neked milyenek a szomszédaid. Ez mindig nagyon jó gyakorlási lehetőség, hogy miután meghallgatod a podcastot, írsz egy kommentet magyarul. Nem muszáj azonnal, lehet később is, vagy lehet konkrét cél, hogy kommentben megpróbálsz használni pár új szót írásban, amit a podcastban hallottál. Én is biztos fogok reagálni, fogok neked válaszolni, és akkor a válaszomat is olvashatod magyarul. Nem kell, hogy természetellenes legyen a tanulás, lehet így is, hogy normális, mindennapi témákról beszélgetünk magyarul. Nem mindegy, hogy a magyar nyelvről beszélgetünk, vagy hogy magyarul beszélgetünk. Nekem ez a legfontosabb célom, hogy magyarul beszélgessek veletek. Úgyhogy szeretettel várom a kommenteket, és köszönöm, hogy itt voltatok. Nem sokára találkozunk a következő részben. Sziasztok!